Szeretettel köszöntjük újra itthon német Jennifert, aki iskolánk volt tanulója, és az éppen befejeződött Retro Cirkusz előadásának főszereplője volt. Köszönjük a lehetőséget, hogy a fellépés után nyilatkozol nekünk. Azt szeretném megkérdezni a Jennytől, hogy van-e olyan dolog, vagy mi az, amire nagyon szívesen emlékszel vissza abból az időből, amikor Lajos Mizsén jártál iskolába? Hát elsőképp a barátaim, az osztálytársaim, akikkel ugyanúgy tartom a kapcsolatot még mindig, és amikor egyszer-kétszer felléptem a Farsangokon, arra nagyon emlékszem vissza. Vannak fotók, videók is otthon. Arra mindig, amikor otthon anya mondjuk bemutassa valakinek, azon mindig úgy elmosolygunk, meg ilyenek. Jó emlék. Igen, nagyon. Meg a karácsonyi gálákon. Igen. Igen. És mennyire volt nehéz beilleszkedni Olaszországba egy nyelvtudás nélkül, család nélkül, egy vadidegen iskolába? Hát elsőképp az általános iskolába, ott amikor tavaly elkezdtem 7-be, amikor oda kerültem, nem tudtam írni még. Beszéltem, de nem úgy olaszul, de írni semmit sem tudtam. És hát ott segítettek a tanárok, és hát így ment előre, hogy a barát... magától. Igen, ment magától. És hogy telnek ott a mindennapjaid? Hát minden nap ugyanazt csináljuk, ugyanabban az órába kelünk fel, ugye iskola, utána leckét írunk, utána meg vannak a próbák, ugye, és akkor utána meg van 2 óra szabadidőnk 8-tól 10-ig. És mivel töltöd ezt a 2 órát? Hát attól függ, amikor van jó kedvünk, akkor szoktunk játszani is, ugye együtt, nézzünk egy filmet, van amikor egy kicsivel többet beszélek anyáikkal, de minden nap szoktam velük beszélni, legalább 10 percet. Amikor Lajos Mizsén jártál iskolába, akkor itt nem rendszeresen jártál iskolába, cirkuszhoz igazodtál. Ez most Olaszországban, ez rendszeresebb iskolába járást jelent neked? Hát igen, annyi van, hogy most ott ugye a kollégiumban ők visznek, ők hoznak, de én mindig ott vagyok. Egy napokat szoktam kihagyni, így amikor ide jövök haza, vagy pedig. De más, az normálisan járok iskolába. Ők az általános iskolában nem tudják, hogy én hogy vagyok otthon. És milyen érzés ez a családnak, hogy a Jenny ilyen messzire került? Hát nagyon nehéz döntés volt, de viszont ő annyira tehetséges és annyira jó, hogy ezt az iskolát megtaláltuk neki, hogy másképpen nem hiszem, hogy ki lehetett volna aknázni ezt a tehetséget. És támogatjuk mindenképpen. Hogy bukkantatok egyáltalán erre az iskolára? Jöttek hozzánk artisták Olaszországból, és az ő gyerekei is oda jártak, és akkor a Jenny először elment, megnézte, nem tetszett neki. 2-3 hónap, és sírva jött haza, mert ő ezt nem bírja, meg nem bírt beszélni még annyit, meg minden. És utána a következő évben magától mondta, anya, írassál vissza, megpróbálom még egyszer. És azóta ott van. Nagyon nehéz volt fölvenni a tempót. Az, amikor hogy egész nap, és nem állunk meg. Nincs az, hogy pihenő most. És tudsz-e beszámolni arról, hogy mi volt a legnagyobb élményed, vagy a legnagyobb sikered az elmúlt amikor ugye tavaly december elején felléptem a Pápánál az egész iskolával együtt. Az volt, nagyon nagy dolog volt nekünk is, de csak utána jutott nekünk is el az agyunkig, hogy hol voltunk, mert előtte nem gondoltunk annyira bele. És ez egy nagy megtiszteltetés, mert ha jól tudom, csak titeket nézett meg a pápa. Igen, azért is, mert nem akart kivételt tenni a cirkuszosok közt, és ugye egy ilyen iskola van ott, és mi képviseltük az összes cirkuszt. Mert ez egy olyan napot csináltak ott a Vatikánban, amik a utazó cirkuszok, akkor zenészek, utcai artisták, vagy ilyenek. De nagyon nagy kavalkád volt ott egyébként, mert amikor megérkeztem oda, mert a Jenny a sulival jött, én mentem repülővel, és tehát úgy volt, hogy mikor odaértek, egy lány volt, egy nő volt, aki segített volna a 25 gyereket kisminkelni, megfésülni, külön még valami szallaganyugban, akkor besegítettem, meg minden. De olyan nagy kavarodás volt, hogy mondom a Jenny, csinálj már egy fotót, hogy itt vagyunk a pápánál, tudod? Anya, most én nem érek! És nincs fotó, nincs videó, csak a netről.
összes cirkuszos ott volt, és ugye ott vannak a barátaim, és mindenkinek mutattak be. És igen, húzták gyere itt az unokatestvérem, annak is bemutatlak, meg az a másik unokatestvérem, meg minden, és akkor egy fotó nincsen, a netről, amit leszettünk, az van. És utána a Jenny meséli nekem, hogy amikor vége volt a produkciónak, hogy így egymásra ilyen gulába állnak, és a Jenny pont azon gondolkodott, hogy már mindjárt vége, és pop vége volt. Igen, azon gondolkoztam, hogy tényleg, akkor így döbbentem rá, hogy hol vagyok, és akkor vége. Mondom, nem akarom, hogy vége legyen, mert onnan nem is tudom, hogy vissza fogok már oda menni. Igen. Olyan gyönyörű volt. Ott, ahol az a hely, ahol voltunk, az a nagyon nagy szobor ott hátul, és az egész ilyen a székek, 8000 ember volt. Nagyon tetszett nekem, nagyon szép volt. Az emlék az mindig megmarad. Akkor ez a legnagyobb sikeretik. Gondolom lesznek ennek folytatása, ennek a sikernek, és mi az elképzelésed az iskola befejezte után? Hát megyek ugye haza a cirkuszhoz, és utána akarok artistaként bejárni a világot. És majd ezt az anya segíti egy kicsit, igen, vagy majd kicsit segít? De ez kicsi korom óta így van, ezt szeretném. Nagyon. Hogyha nem is cirkusznál, a hajókon is ugyanúgy lehet variettékbe. Nyitva akkor a világ. Igen. Nyitva, és te pedig erre vállalkozol. Ugyanúgy a fesztiválok is. Igen, mert most úgy néz ki, lehet, hogy beiratják a Jennyt egy fesztiválra őszre, októberben már szó volt róla, csak még nincs konkrét. Hát én remélem, hogy ez neked az elképzelésed sikerülni fog. Mi kívánunk hozzá neked nagyon sok sikert, és reméljük, hogy még máskor is viszont látunk itt a Fekete István Általános Iskola Kollégium, és szeretettel várunk benneteket máskor is, és örülünk, hogy itt voltatok. Köszönjük szépen! Köszönjük!